Én ugye úgy értesültem az egész, hogy Zandi felhívott, hogy balesetet szenvedett, és a lányommal otthon voltunk, tehát 40 perccel később érkeztünk a helyszínre, de a lényeg az, hogy ő ugye az Árpádi Budai hívője belől érkezett, és ment volna tovább, ha jól tudom, a Vörösvári út felé, és ő egy piros lámpánál áll többet magával elsőként a sorban. És ő azt mondja, hogy egyértelműen ő zöld lámpát kapott, ő arra elindult, és balról egy furgon belerongyolt irányába. A furgonnak elvileg pirosnak kellett volna mutatni. Elvileg mi így gondoljuk, igen. Igen. Egyébként milyen vezető? Nézd, még soha nem volt balesete. Tehát én egy jó, dinamikus, jó vezetőnek tartom az átlag nőknél, mondjuk, jó? Nem is volt erről szó, hát ő a lámpától nem tudom, 8-10 métert tehetett meg, amikor vele csattantak, tehát itt nem arról van szó, hogy itt most technikai valamit elronthatott vagy javíthatott volna. Hogy kell megélni, amikor te ott állsz egy ilyen balesetnél és intézkedsz, hogy azért mentél oda, hogy segítsél neki? Mennyire esel ki abból a szerepből, hogy téged még mindenki ismer? Mennyi előnyt lehet egy ilyen helyzetbe kovácsolni, vagy... Hát szerintem sem ennyit. Egy furcsa dolog volt, mert ugye én is oda mentem a rendőrökhöz, csak a rendőri intézkedés akkor már be is fejeződött. Tehát amikor én kiértem, akkor már nagyjából a trailerre húzogatták fel az autót, és a rendőrökkel kezet fogtam, de az Andi mondta, hogy a rendőrök mondták, hogy ha ismert emberrel történik ilyen, akkor nekik külön jelentési kötelezettségük van, amit nem teljesen értek egyébként, hogy ez milyen szempontból különböztetik meg az ember. Az ismert és az ismeretlen között? Ezt nem tudom. Ez van jelentési kötelezettség? Vagy egy való világstár? Nem tudom. Igen, jó a kérdés. Jó a kérdés, a rendőrségnél kell ezt megérdeklődni. Van-e esetleg egy katalógusok, hogy bizonyos csík alatt már nem érdemes jelenteni, fogalmam sincs, nem tudom. De miért mentél oda? Ugye szerencsére fizikailag nem sérült Andi, csak akkor gondolom a kocsi oldala beorpált, hogy hát én szerintem rám leginkább lelki támaszként volt szüksége. Tehát én kérdeztem is tőle, amikor felhívott telefonon, sírva hívott, kérdeztem is, hogy oda menjek, mert ő tudta, hogy a lányommal vagyok kettesben otthon, mert az azt jelentette, hogy nagyjából a lányom vacsora ideje alatt mi autóba pattanunk, és hát onnan durván 3-4 óra volt az út. Tehát, hogy tényleg van-e értelme, hogy oda menjek, de annyira ki volt borulva, hogy igazából lelki támasznak mentem. Néha azóta beülni újra az autóba? Azt mondja, igen, ők azóta újra autóban, és azt mondja, hogy sokkal... Nem, ő most egy csereautóval járkál, és vezet is, tehát ugye most például a balesettel kapcsolatban csomó ügyintézése van, de hát amúgy is az élet nem áll meg, megy tovább, és olyan sérülései nincsenek, ami miatt ő ne vezethetne. De azt mondta, hogy sokkal jobban parázik, tehát érzi, hogy sokkal bizonytalanabb, félősebben vezet.